Szervusz! Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon. Most egy ecetes krumplisalátát fogok bemutatni. Nagy örömmel szolgál, hogy itt vagy, és hogy bekapcsoltad ezt a videót, hogy megnézed. 400 g krumplit fogok megfőzni. Már ide bele is teszem az edénybe, amiben meg fogom főzni egészbe, és utána majd jövök vissza a folytatással. De még az első részben elmondom, hogy milyen hozzávalók lesznek még. Teszek hozzá hagymát, ez salotte, de alkalmazhatsz másmilyen hagymát, ami a te kedvenced. Egy picit cukrot fogok majd beletenni, teszek bele körülbelül egy teáskanál sót, de természetesen a krumpli az nagyon szereti a sót, úgyhogy lehet, hogy a későbbiekben majd még fogok hozzátenni, tehát amikor összeállítom, akkor úgy is mondom pontosan. Repceolaj. A repceolaj ez egy sűrűolaj, és ez nagyon jól rá fog tapadni a krumplira, azért csinálom ezzel. Hesperidin ecet, ami fehérborecet, almaecet és vörösborecet, vagy valamilyen eceteknek a keveréke, nagyon-nagyon intenzív és nagyon finom. Mivel, hogy nincs itthon snitlaum, tehát metélőhagymám, ezért petrezselymet fogok használni, és majd fekete bors, amit rá fogok tekerni. Most akkor ennyi lett volna, és akkor majd jövök. Miközben fő a krumpli, addig elkészítem a salátalevet, 2 deci meleg víz, beleteszem a sót, a cukrot, igen, beleteszek egy evőkanál olajat, repceolaj, és beleteszek egy evőkanál ecetet egyelőre, és akkor amikor összeállítom, akkor még pontosítani fogom. És akkor ez a folyadék egy picit összeáll, tehát az ízek átveszik egymásnak. Tehát a só elolvad, a cukor elolvad. Meg is kóstolom egy picit. Igen. Nem elég savanyú, már is akkor 2 evőkanállal teszek bele. Így. Már alé. Oké. Egyelőre hagyom, és akkor következek a folytatás. Akkor megfőtt a krumpli, és akkor most megmutatom a tisztítását. Ugyebár amikor nagyon forró a krumpli, akkor lehet, hogy érdemes vele egy picit várni, de mondjuk amikor sürget az idő, akkor nem várok azzal, hogy kihűljön, hanem azt, de közben nem szeretném a kezemet se összeégetni, ezért vagy egy konyharuhára, vagy pedig ezt csak így tippként szeretném nektek mutatni, tehát, hogy vagy konyharuhával, vagy pedig egy papírtörlővel. Gyönyörűen így meg kell tisztítani a krumplit. Mondjuk attól függ, hogy milyen fajta krumpli, ez egy fehér krumpli, nem kifejezetten a saláta krumpli, mert van azért a saláta krumpli is. Úgyhogy majd jövök akkor, hogyha megtisztítottam, most nem hozom vele az időt. Akkor a krumplit megtisztítottam, és most előveszem az előzőleg előkészített salátalevemet, ami már nagyon klasszul felolvadt benne a cukor, minden. Beleteszem most a hagymát,
Így. Beleteszem a petrezselymet. Így. És akkor a krumplit elkezdem így rászeletelgetni. Mindjárt megnézem, hogy közben megy-e a videó rendesen. Igen. Így gyönyörűen beleszeletelem a krumplikat. Szép vékony szeletekre. Így. Jó meleg még. Így. Szépen. Így. És akkor óvatosan összekeverem. De ha nem megy óvatosan, akkor se tragédia. Fél órát kell, hogy álljon, nagyjából, de minél tovább áll, annál jobb. És végezetül teszek hozzá egy nagyon pici ostárt, így körülbelül. És akkor ezzel így elkeverem. Nagyon jó az illata. Igen, teszek egy próbát, hogy milyen sós vagy. Pont tökéletes. Nagyon jó lett. Így. És tulajdonképpen ezzel kész is van. És akkor nézzük, hogy milyen lesz a tálalás. Gyönyörűen. Közben készen lett a hal is. Igen, így gyönyörűen és picit díszítem egy kicsi petrezselyemmel. Jó étvágyat kívánok hozzá! Lehet, hogy még egy kicsit meg tudom közelebbről is mutatni, így. Köszönöm, hogy megnézted a videót, minden jót kívánok!